Kezdődik a zene Babilonnál, belecsapunk a húrok között, húrok között táncolunk, jó kis latin táncházal várunk mindenkit, csa-csa-csa, rumba, jive, bachata, salsa, merengue. Igen, úgyhogy, hát mit kell rólunk tudni? Nona. Mit kell rólunk tudni? Minden nyelven értünk, minden nyelvet tanítunk, most éppen a tánc nyelvét fogunk tanítani, ezen felül lehet minden külföldi nyelven nálunk tanulni, angolul, olaszul, spanyolul, keressetek minket ezerrel. Német, francia. Német, francia, alternatív iskolaként működünk több mint 15 éve, SNI-s gyerekeknek segítünk, és egy hatalmas család vagyunk, több mint 20 kollégánk van, online-ban dolgozunk, és helyileg pedig Kaposváron vagyunk, helyileg is meg lehet minket keresni.